Meg vagyok döbbenve, amit itt csináltak mi velünk, és a Gáspár családot lejárattak. Én most megmutatom a Blik TV-nek, hogy mi történt ebben a lakásban. Sok minden van benne, ezt látni kell minden nézőnek. Úgyhogy gyertek velem, nézzük meg, hogy mi volt itt. Szagot szerencsére nem tudunk a képernyőn keresztül közölni, ez a jó hírünk van kedves nézőinknek a videó végignézése előtt. Következik egy édes életbe oltott győzike show, home story-san feldolgozva. Nagy volt a zsivaj, zenék mentek, nem lehetett leállítani a srácot. Ő egy fiatal srác, bulizni akart, de nem a lakóparkba kellett. Én több alkalommal felszólítottam, hogy a házba el kell neki menni, nem vette fel magát a dolgokban, nem úgy állt hozzá, én meg a végét hoztam. A srácnak menni kellett. A jellegzetes hangú figura Gáspár Zsolti, győzike öccse, aki a lányának vett egy lakást Budapesten, és kiadta. A látottak alapján bár ne tette volna, vendég idegen vezetőnkkel, most megmutatjuk, milyen szeméttelep lett belőle. Mondjuk ehhez az is hozzájárult, hogy egy buli közepén a rendőrök segítségével rakták ki az albérlőnket. Gyertek befelé, mindent megmutatok. Elsősorban a fürdőszobába menjünk be. Kedves Blik TV-k, nézzétek meg, hogy lehetett itt élni. Én ezt a címet adnám ennek a lakásnak, hogy lehetett itt élni. Ez egy új építésű lakásnak kikiáltható lakás. Nézzük meg a lefolyót, nézzük meg a kézmosót, és víz nincsen. Víz 6 hónapja nem volt a házban, mert a srác nem fizetett. Nézzük meg, Blik TV, tessék jönni. Ez volt a szobája neki, a srácnak. Ez a szobája, elég komoly. Meg lehet nézni, szanaszét, minden, ószerok ledobálva, minden. Én még egyszer azt a címet adnám, hogy lehetett itt élni. És szét van verve, tessék, boxoltak ezek itt. Hát mit csináltak ezek? Szétverték az ajtót, és azt nyilatkozta az egyik napilapnak a srác, hogy ő mindent rendesen csinál. Szétverték az ajtót. Nézzük meg a másik szobát, hogy mi történt itt a másik szobában. Tessék, itt egy műhely, nézzük meg, tessék. Itt egy műhely volt. Autófelszerelés. Nézzük meg, mit csinált itt. Azt a kutya mindenit. Nézzük meg. Hát ószerek itt bent a lakásba. Tessék. Hát itt mi lehetett itt? Ha ezek a falak tudnának beszélni, ez nagyon komoly lenne. Azt a mindenit, a szag. Nézzük meg. Tessék. Így hagyták itt a lakást. Ez igen. Nézzük meg ezt az ajtó is, hát mi fejszével voltak itt, indiánok voltak bent, kannibálok voltak itt bent. Ez az ajtó is szét van verve. Nézzünk be, ha találunk itt valamit. Azt mondta a srác, hogy informatikus, van neki egy nagyon komoly gépe, ezen dolgozhatott ő. Mert azt mondta, hogy informatikus, komoly. Ezzel lehetett neki mit tennie vele a gépével. Ott van a gépen, használja egészséggel. Nézzük meg. Mert azt mondta, hogy gyógyszerok voltak neki itt. Én nem látok gyógyszerokot. Az egyik újságban azt nyilatkozta, igen, ezek vannak neki itt, én ezt nem tudom, hogy milyen növelő ez. Hát a disznóknak nem adnám be, meg a birkaimnak nem adnám be ezeket a szereket. Nézzük meg. Hát azt mondta, hogy életmentő gyógyszerok vannak itt. Hát én nem látok. Életmentő gyógyszer. Nézzük meg a kukát. A kukát. Igen, megvan az életmentő gyógyszere. Itt van. Ezt kereste, ezt a Nazivint. Megvan. Ezért nem volt beengedve a lakásba, mert ezt adják recept nélkül is. Mert ő úgy nyilatkozta, hogy életmentő gyógyszerei vannak bent a lakásba. Ez igen. Tessék, nézzük meg. Külön megvan nekik a dohány helység, ebben nyomták bele. Nagyon komoly. Úgyhogy döntsék el a tévénézők, hogy ez mire való. Ez mire való volt itt. Mi van itt, kérem? Tessék. Itt van egy plakát is van. Ez nagyon komoly. Ez az egy ajtó, ami épp. És nézzük meg a mennyezetet. A vacsora csata, a halatorta a mennyezeten végződött. Ehhez nagy tudomány kellett. Tessék. Szóval ez Zsolti verziója, a képek mondjuk magukért beszélnek. A kevés vágóképért pedig elnézést kérünk, tényleg nagyon büdös volt bent a rothadó Csirkemeltől.